Sziasztok srácok, lányok, és ebben a videóban egy Super Things, egy csomagot fogunk kibontani, vagyis egy levelet, ami itt is van, és ezt most ki fogom bontani. És először itt bontom ki, mert kicsit nehéz, akitől vettük, az eléggé becsomagolta. És hát igen. Ezt most muszáj kiszakítanom. Én amúgy tudom, mi van benne, de ti nem. Úgy. Megpróbálom. Na, itt van. És az első, hát az egy ilyen mustár. Hát igen. Úgy. A következő, hát az egy ilyen sushi. Igen. Jaj, bocsánat, sushi. Jaj, felállítjuk. Őt is. Ez egy ilyen sapka. Elég édes. A köve. És ennyi. És még van egy. Ez nagyon jó. Hát ezt nagyon vártam. Annyira vártam, hogy ebből megvan a piros. És még annyira vártam, hogy megvan Kazumblast is. Úgyhogy most már van 3 szuperérem, és hát igaz, hogy a kék meg a piros ellenségek elméletileg, de na, azért cuki. Csak megnéztem az én is, hogy néznek amúgy ki, nagyon édesek. És hát igen. Ja. Úgyhogy ezek lennének. Ezek. Úgyhogy a sushi, ez a mustáros, ez a sapi, meg ez a kis tartály, vagy mit, nem tudom, amúgy mi ez. Amúgy szép. Hátulját is megmutatom, nagyon tetszik. Hát...